Ez gyönyörű. És mondja, mennyibe kerül? $55 plusz áfa. Higgy el, hogy kiváló minőségű áru. De ezért a pénzért lehetne akár aranyból is. Tudom már. Adjon egy kis árengedmény. Csak egy picit. Ha akarja, mutatok egy olcsóbbat. Nem. Ez tetszik, ez jó lesz ez. Az anyám születésnapjára lesz, és az anyák mindig a legjobbat érdemlik. Nem igaz? Már felkelt a csodás nap, énekelte Dávid király, és a szép lányokat azóta így köszöntjük mind. Azt hittem, hogy már elmentél, Jonathan. Hogy mehetnék el anélkül, hogy boldog születésnapot kívánok neked? Aj, olyan drága vagy. Ezt nézd. Nézd, mit hozott nekem Pejukó. Honnan ki, nem? Igen. Be kell, hogy valljam, hogy Pejukó ma reggel rohant el ajándékot venni. Ez az én ajándékom. Jó, Jonathan, köszönöm. Köszönöm. Ójaj, összementek! Szentségesen! Ez véletlen! Igen, álljunk át! Ó, szerencsétlen! Jaj, szegény! Adják, már nem kap levegőt! Maga biztosan csalálta, fogja ezt meg! Bocsánat, igen! Hey! Hova viszi a kocsiba? Hey! Ág! A francba! Hú, az anyám! Bocs! Tessék, csak tessék! Pejukó, kész van valamit, Jonathan rendelt? Hadd később! Ennek mi baja? Már megint késik, hol van? Ura! Szervusz, Jeszenita! Minden teljesen friss, ugye? Természetesen. Jeszenita! Hol van anya? Ma van a szülinapja, gondolom kihasználja, és egy kicsit még szúnyókál. Miért fáksz ilyen arcot, mintha szellemet láttál volna? Rosszabb volt, mint egy szellem. Nem fogod elhinni, ha elmesélem. Láttam valakit, aki pont olyan volt, mint... Hát beszélget, kisasszony! Már is hajlandó kiszolgálni. Már is adom, asszonyom, már is adom. Később beszélünk, Pejukó, majd később, rendben van? Jól van. Mégis mikor óhajtasz munkába állni? Gyerünk a helyedre, készítsd az asztalokat! Jaj, Clinton úr, haza kell ugranom valamiért, és itt vagyok, azonnal itt vagyok. Fiam! Sürgős! Ne. Pejukó, itt a csirka az anyád szülinapjára. Ez meg mi? Mi ütött Pejukóba? Mit tudom én? Bocsi! Pejukó! Anya! Pejukó! Pejukó, várj! Szemétállat, mit csinálsz? Azért jöttem, hogy valami fontosat mondjak, te meg itt hentelegsz az anyámmal, te szemét gazember! Pejukó! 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 Pejukó, állítsd meg! Állítsd meg! Állj meg! Hadd menjen, hagyd békén! Istenem! Miért kellett ennek megtörténnie, Jonathan? Pejukó, de jó, hogy látlak. Beszélnem kell veled. De nagyon fontos. Mondjál most, érted? Matildita, ne keseredj el. Nézd. Pejukó már nem gyerek. Meg kell értenie minket. Muszáj, hogy megértse. Mondtam, hogy ez nem lesz jó, Jonathan. Tudtam, hogy előbb-utóbb úgyis rájön valaki, és végül ki volt az? Maga Pejukó!
Ráadásul a születésnapomon, Jonathan. Jaj, olyan megalázó ez az egész. Nem. Ne mondd ezt. Ne mondd ezt, drága szép hölgyem. Mi nem csináltunk semmi rosszat. Szeretjük egymást, nem? De igen, szeretjük egymást. Persze, hogy szeretjük egymást. De ennek nem szabadott volna megtörténnie. Nem kellett volna hagynunk, hogy elragadjanak az érzelmeink. A röntgenje jó lett, doktor úr. Nem látszik rajta semmiféle törés vagy bevérzés. Tudjuk már, hogy kicsoda? Nem voltak nála papírok. Anya! Megérkeztünk. Szép kis ház. Itt dolgozol? Nem, dehogy. Csak szeretnéd. De van egy kis dolgom itt. Ha akarod, megvárlak itt. Kösz, nem kell. Lehet, hogy sokáig maradok. Köszi. Minden jót. Szavasz. Drágám, bocsáss meg, hogy késtem. Itt vártál rám. Doktor úr, felébredt. Nyugodjon meg, minden rendben van. Ön egy kórházban van, nem mozogjon. Megvizsgálom. A mennyasszony mindig késik. Ez a hagyomány. Bemegyünk? Nem. Épp a városban mondtam, amikor... Itt vagy! A vendégek több mint egy órája itt vannak, fiam. Az apád már az idegösszeomlás szélén áll. Hogy nézel ki? Vedd fel az akudat. Nézd meg, hogy nézel ki? Na, bújj bele! Nem. Hogy magyarázzam meg. Sütjön meg! Jó lesz, menjünk, mert mindenki virágt vár. Hozzat csinálnak belőlem. Éljen az ifjú pár! Anyakönyvvezető úr, elkezdhetjük a ceremóniát. Ő itt a fiam Rodolfo és a mennyasszonya. Nem, egy pillanat. Valamit el kell mondanom. Én... Mi a baj, drágám? Valami gond van? Az igazság, hogy nagyon csinos vagy, ifjú hölgy, de én nem vehetem magát feleségül, mert én nem vagyok... Miket beszélsz, Rodolfo? Most ugye viccelsz, Rodolfo? Nem viccelek, ez nem vicc, bocsásson meg, de én nem vagyok a vőlegénye. Ne haragudjon, én nem vagyok... Jó, rendben, csak viccel. Nyugodtan kezdhetjük a ceremóniát. Rendben. A törvény által rám ruházott hatalom által megkezdem a polgári házasságkötés szertartását Fernanda Aranda és Rodolfo Fuente között. De én nem vagyok Rodolfo, ne haragudjon, én nem vagyok Rodolfo, tudja, én nem vagyok a maga fia, bármennyire is szeretném, de még csak nem is ismerlek tényleg. Gyönyörű vagy meg minden, de... Hol vagyok? Fel kell vennünk a személyes adatait. Név,
Telefon, lakcím. A nevem... Nem emlékszem egyáltalán semmire. Miről beszélsz, Rodolfo? Nem, én nem az vagyok, akinek hisznek. Az vagyok, de mégsem az. Mi a fele ütött beléd, fiam? Miért nem hallgat meg senki? Ignacio, segíts bevinni, légy szíves. Várjanak! Indulás! Várjanak, mondom, hogy nem vagyok Rodolfo. Most meg hová visznek? Itt nem az vagyok, akinek hisznek. Szerencsére semmilyen sérülése nincs. Ez kész csoda. A legnagyobb gond, hogy beütötte a fejét, amikor elgázolt. Nem vagyok a barátja. Ne beszéljen velem úgy, mint egy hülyével. Bocsásson meg, de kénytelen lesz együttműködni velünk. És hányszor kell még elmondanom, hogy nem emlékszem semmire? Chantal, légy szíves. Jó napot. Hogy érzi magát? Mégis mit gondol? Hogy érzem magam? Valószínűleg diszociatív amnéziáról van szó. Próbáljon megnyugodni. Bármelyik pillanatban visszatérhet az emlékezete. Hát azt nagyon remélem, mert ez így nagyon kellemetlen. És? Mire vár, hogy csoda történik? Gyere, engedj el! Azért mondom, hogy nem vagyok Rodolfo, mert nem vagyok Rodolfo, tessék! Ez a cudar valósága, most mi a felét csináljak? Viselkedj már, Rodolfo, viselkedj! Amit az előbb Fernandával tettél, arra nincs mentség. Nekem ne varjanak a nyakamba semmit, jó? Hallgassanak meg! Egyáltalán semmire sem vagyok kíváncsi. Nekem ne gyere itt megint az ideg kimerültségeddel. Nem azért nem veszem el, mert nem akarom, hanem mert nem lenne tisztességes. A mennyasszony egyszerűen gyönyörű, de hát én a belvárosban voltam, amikor... figyelj, innen ezt a izét, mit művel? Espérame en el cielo, corazón, si es que te vas primero. Espérame que pronto volveré. Nézze, uram, egész nap itt dudorászok, mint egy dallog. Mégsem jön erre a kutya se, ráadásul tudja, hogy ez nem az én dolgom, hanem Pejukkoé, a bocsatom. Jól van. Kérem. Majd, ha itt lesz az a félnótás, énekelünk, de addig is tennünk kell valamit, mert üres a kassa. Vigyázzon! Uram! Jöjjön, egyen valamit! Ez a legjobb étkezde a piacon, itt sokkal jobban főznek! Ne, milyen sokkal jobb! Ne, nálunk vannak specialitások, és tűzött csirke mexikói rizssel! Vannak specialitások! Jöjjön, ez finomásabb! Nálunk viszont van Bolfo Peralta, ami minden étel közül a legjobb! Úgy van, bizonyám! Végül is a Bolfo Peralta nagyon híres! Bizony! Egy pillanat! Ezt a vendéget mi fogtuk? Nem fogom hagyni, hogy az összes vendéget elhalászd előlem! Az ott a te helyed! A kliens viszont itt van, úgyhogy a liek! Jöjjön, uram, fáradjon be! A vendég hozzánk jön! Jól van! Én nem mutatkozom! Végül is egyetlen vendég miatt nem fogom idegesíteni magamat, úgyhogy goodbye! Azt a vista, baby! Jöjjenek, hölgyeim, uraim, jöjjenek! Fáradjanak be! Üdvözlöm! Jöjjenek csak! Üdvözlöm! Üdvözlöm! Jól van! Szia, vigyázz magadra! Hol voltál, anya? Te Jukko már mindenhol keresett. Beszéltél vele? Így áll egy kortyot, Fernanda. Jól fog esni. Mekkora égés a vendégek előtt! Na jó, és neked is nagyon ciki. Adtunk egy nyugtatót Rodolfónak. Most alszik. Camillo a vendégekkel van odakint. Te hogy érzed magad? Te hogy éreznéd magad, ha az esküvődön a mennyasszony azt mondaná, hogy nem ismer téged? Rodolfónak ki vannak az idegei. Nincs más magyarázat. Fernanda, ne haragudj, de annyiszor elmondtam már. Rodolfónak valami nincs rendben a fejében, jól gondold meg, és tessék! Látszik, hogy még sosem voltál szerelmes. Ha egyszer az leszel, majd megértesz. Na jó. Én most elmegyek, Fernanda. Később felhívlak, jó? Jó. És a Rodolfo meggondolta magát? Ha csak kitalálta ezt az egészet, hogy ne legyen esküvő? Nem. Rodolfo szeret téged. Ehhez semmi kétség sem fér. Azok után, ami történt, nem vagyok biztos benne. Ignacio olyan furcsa volt, mintha tényleg nem ismerne. Érted? Nem tudom. Félek. Annyira vártam ezt a napot. Hozzá fogsz menni Rodolfóhoz. Hidd el nekem.
Remélem, tényleg úgy lesz. Na és elmész, vagy inkább megvárod, amíg felébred? Én innen el nem mozdulok. Szeretném, ha ez az idióta mindent megmagyarázna. Ez volt magánál a balesetkor. Ezt sem ismeri fel? Egyáltalán nem. Ha így viselkedik, nehéz lesz magán segíteni. Gondolja, hogy nekem ez jó, hogy nem tudom, ki vagyok, hol a családom, mivel foglalkozom. És nem kíváncsi rá, hogy mi lehet ez? Nem, egyáltalán nem. Te nem hozol semmit? Szó sem lehet róla. Mozogjatok, siessetek, és óvatosan. Lányok! Itt vannak a csirkék a bulihoz. Majd találkozunk munka után. Rendben, de ott legyen. Viszlát! Na, gyere, lányok, gyere, viszlát! Nézd, ott jön Matilda! Olyan csilis csirke mellé készítek neked, hogy megnyalod utána az összes ujjadat! Finom lesz, igaz? Itt az én ajándékom a bulira. A legjobb minőségű Kalifornia bort hoztam el. Hát ez... Honnan volt neked pénzed ilyen drága borokra? Hát, volt egy kis spórolt pénzem, amit félretettem a bulira. Jó, de nem lesz semmilyen bulis, rácok. Hogy nem? Már egy hónapja a te születésnapodra készülünk, Matilde. De kicsit aggódik Pejuko miatt. Eltűnt, és még csak nem is telefonált. Ó, mintha ez lenne az első alkalom, hogy eltűnik a fiad. Ezért nem halasztjuk el a bulit, ugye? Persze, hogy nem. Ráadásul tudjuk, mit csinál a fiad, amikor eltűnik. Isten tudja, megint milyen nőt szed össze, Pejuko. Pák, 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 pák. Na, gyerünk, lányok, gyerünk, mozogjatok. Hogy érzed magad? Hát, úgy, mint ha odaállt a mennyországban ébredtem volna fel. Mi ez itt? Tessék? Mi bajod van, Rodolfo? Emlékszem, te vagy a mennyasszony. Nekem megbeadtak egy nyugtatót, ez az utolsó, amire emlékszem. Valamit tenni kellett, mert úgy viselkedtél, mint egy őrült. Azt mondtad, hogy nem akarsz feleségül venni, hogy nem vagy Rodolfo, hogy nem is ismersz engem. Elhalasztottuk az esküvőt. Tényleg? De én nem tehetek semmiről. Én igazat mondtam, én csak... Miért beszélsz így? És a másik? És a másikkal mi van? Hazaért már? Másik? Milyen másik? Semmi. Nem számít, drágám. A lényeg, hogy most mindent bepótolunk. Tudod mit? Hagylak egy kicsit pihenni, mert rád fér. És ha majd jobban leszel, akkor kérlek, gyere le. Mert odalent mindenki arra vár, hogy ezt megmagyarázd. Elsősorban én. És ez? Ez az enyém? Meggondolom. Ez a nász ajándék. Figyelj, várj, várj! Nem adnál nekem egy utolsó csókot? Csak a tiszta lelkek fürdőzhetnek majd az isteni fényben. Na, anya, megijesztettél. A bátyád és én már készen állunk, hogy az isteni fényességet hirdessük. És múltkor ekkora tömeg volt. Aj, mindig vannak unatkozó emberek, akik bármit meghallgatnak.
Mi van veled, Betszábe? Miért vagy ilyen harapos kicsim? Azt hiszem, túl sokat dolgozol. Ezen a héten nyugodtan fogjál taxit, és az majd hazahoz. Így is kevés pénzünk van, anya. Annyira nem, hogy ezért a tetteiddel és a viselkedéseddel megsértsd az isteni fényességet. Aggódom érted. Napok óta nagyon sápatnak látlak. Nem. Jól vagyok. Ez nem igaz. Lássuk. Van valamilyen problémád? Anya, nyugodj meg, tényleg semmi bajom. Hagyj békén egy kicsit, jó? Szia, anya. Ahogy akarod. Remélem, hogy a helyi kosárcsapat hamarosan megérkezik, mivel nincs kivel táncolnom. Miért? Gondolod, hogy falat festeni jöttem, Esmeralda? Hát akkor gyere! Oké. Jó, ez a kemet számom. Na mi van? Ti nem táncoltok? Nem temetésen vagyunk. Pejuko nélkül nem buli a buli, Omiro. Hogy tudnak táncolni, mikor tudják, hogy Pejuko eltűnt? Mondd csak, mama, komolyan nem mondott neked semmit Pejuko? Már megmondtam, hogy egy szót sem szólt, nem kicsim. Jaj, ne, nézd meg, hány óra van. Biztos vagyok benne, hogy történt vele valami. Érzem ide bent. Nyugodj meg, Matilde, ne idegeskedj. Ne gondolj rosszra. Idd meg ezt, ettől majd jobb kedved lesz. Tudom, hogy mindig történik vele valami. Érzem itt legbelül. Emlékeztek, amikor 8 évesen leesett a tetőről? Igen, Supermannek képzelte magát és leugrott. Hát pont ez az. Tudtam, hogy baj lesz. Ugyanezt éreztem akkor, amit most. És biztos vagyok benne, hogy most is történt vele valami. Jonathan, és neked sem mondott semmit? Nem, semmit. Miért mondaná nekem bármit is? Mert a barátja vagy, azért. Na jó, ebből elég. Tudjátok mit? Szerintem azzal nem megyünk semmire, ha egymással vitatkozunk. Nincs értelme. Igaza van. Gyerünk, srácok, nézzünk Pejuko után a környéken. Köszönöm, lányok. Jól van. Hol van a telefonkönyv? Itt van. Én felhívom a kórházakat, és ha nem találjuk meg, akkor én magam kísérem el Matilde asszonyt a halottas házba. Pastor Sita! Csit! Nem! Csípjen meg valaki! Ezt nem hiszem el azok után, amit veled művelt. Képes volt egy ilyen ordinári lánccal előállni. Hámis gyöngyök! Ez nem került tepe $50. Bocsáss meg nekem, kedvesem, de ehhez nagyon szerelmesnek kell lenned. Én ezért örökre kitenném a szűrét. Te pedig, kedvesem, egyre inkább meg vagyok róla győződve, hogy a fiat teljesen crazy. Hozz nekem még egy martinit. Nem szeretnél inkább egy teát? Már szerintem is eleget ittál, anya. Pontosan tudom, hol a határ a martinivel. És ne kezeljetek úgy, mintha kőalkoholista lennék. Ugyan már. Mit fog gondolni Fernanda, hogy ebben a házban mindenki elmebeteg? Morgana, kérlek. Ó, Nora, még mindig van üveg. Jaj, Nora, ne vágj már ilyen arcot. Egyelőre senki sem halt meg. Fogd be a szádat! És ha nem tetszik az arcom, akkor sajnálom. Én is örülnék, ha úgy néznék ki, mint Sophia Loren. Nem azért mondom, Nora, de Vickynek igaza van. Még a mennyasszony sem vette ennyire zokon a dolgot. Vagy valami más oka van ennek a keserűségnek? Neked meg mi között van hozzá? És még valami. Tűnj el a konyhámból, még mielőtt elveszíteném a türelmemet. Te pedig ahelyett, hogy butaságokat beszélsz, láss munkához. Csinálj valamit! Gyerünk, mozogjatok! Még vacsorát is kell készíteni! És mondd csak, drágám, nem megmondtam, hogy tűnj el a konyhámból? Tűnés! Gyorsan! Bocsáss meg nekem, Nora, de bárki azt mondaná, hogy Rodolfo a te fiad. Nem, ebben a kórházban sincs. Jaj, kegyelmes, isteni fényesség, aki mindenre képes vagy. Add, hogy ez az asszony visszakapja az elveszett fiát. Úgy legyen! Felhívok még egy kórházat. Lássuk. Jó. Kisasszony, egy olyan fiatal embert keresünk, akinek valószínűleg balesete volt, legalábbis eltűnt. A neve Pedro José Solís García.
haver. Semmi. Értem. Tessék? Halleluja! Mi történt? A kórházban tényleg van egy fiú, aki akár Pejukó is lehet. Menjünk, nézzük meg! Én ezt viszem a biztonság kedvéért. Te itt maradsz! Hol a tárcám? Menjünk! Próbálják meg egyesével. Egyesével? Jó, akkor kezdje maga, Matilde asszony, ő az anyja. Nézze, a fiamról van szó, a neve Pedro José Solís García. Uh-huh. És azt mondták, ebben a kórházban van egy ismeretlen személy. Nem tudja megmondani, hogy hol van? Pejukó! Úgy tűnik, megtaláltuk a családját. Mi van veled, fiam? Balesete volt. Haver, de jól nézel ki! Ha nem ütötted volna be a fejedet, most biztos lekevernék egyet, amiért egész nap egyedül melóztam az étteremben. Most már hazavihetjük Pejukót, igen? Mit mondod, hogy hívnak? Pedro José Solís García. Pejukónak hív az anyád, aki itt áll végtelen aggodalmában. Fiam. Anya? Kicsim! Halleluja! Adjunk hálát a kegyelmes mennyei atyának, hogy megkönnyedült és visszaadta az anyának az elveszett fiát. Oda néz! Ez a hátranyacséró nem is rossz. És ez az átható tekintet. Mi van veled, bátyó? Amnéziája van. A fiának diszociatív amnéziája van. Nem emlékszik semmire a múltjából. Úgyhogy nem emlékszik. Nem emlékszel egyáltalán semmire? Nem. Még a nevére sem emlékszik. Ráadásul az örökös várat meg minket. Szerintem túlságosan türelmes vagy a fiaddal, Camillo. Sajnálom, de én egy perccel sem várok tovább, mert nincs rosszabb, mint egy kihűlt étel. Engedje meg, asszonyom, hadd tálaljak. Bocsássatok meg, de nem vagyok éhes. Elmehetek? Nem, kisasszony. Itt az egyetlen, aki azt teheti, amit csak akar, az Camillo egyetlen fiacskája. Az én gyerekeim azt teszik, amit mondok, úgyhogy itt maradsz. Akarod, hogy megnézzem, mi van Rodolfóval? Bernardo már felment érte. Ignáció, mivel ma mégsem volt esküvő, kérlek, hogy holnap reggelre készíts elő egy megbeszélést az irodában. Rendben. Felhívom Ivont, hogy készítsen elő mindent. Mondta Rodolfónak, hogy csak rávárunk? I am so sorry, sir, de nem találtam meg. Tessék, Rodolfo nincs a szobájában? Nem, kisasszony, nincs a szobájában, és sehol máshol sem. Az a benyomásom, hogy elment itthonról. Biztos benne? Igen, már mindenhol kerestem. Ez már mindennek a teteje. Elhagyja az arát, aztán a családot is. Köszönöm, Bernardo, elmehetem. Biztosan ki akarja szellőztetni a fejét. Tessék, kösz. Az a ház, amit ott látsz, az a Navarroéké, és az a piros mexikóját pedig a Gonzalo lányuki. Mindegyik hajadon és férjhez akar menni, és olyan csinosak, hogy van miből válogatniuk. Luisa teljesen oda van, érted? Gloria pedig éres istenem igazi bombázó. Laurát pedig a múltkor ott láttam veled, vizsgálj! Hagyjam valaméről, elég a pletykákból. Pejukónak sokkal fontosabb dolgokra kellene emlékeznie. Ne beszélt elő a fejét már most zöldségekkel. Meg is érkeztünk, Pejukó. Tényleg nem emlékszel semmire? Még erre az utcára sem? Nem. Megjött Pejukó! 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 De jó! Hála Istennek! De hiány, ez a Pejukó! Jaj, de élek, hogy látod! Édes Istenem, de örülök, hogy újra itthon vagy, te fiam! Jaj, de jó! Jaj, nagyon örülök, hogy itt van. És Jonathanra nem emlékszel? Miért kellene emlékeznem? Hát csak úgy, fiam, semmi különös. Gyere, menjünk be a házba. Menjünk, mert még van egy csomó. Majd én vigyázzak rá, fiam, amíg jobban leszel. Gyere. Pejukó! Elvesztette az emlékezetét! Az isteni fényesség adott neki egy újabb lehetőséget a földön.
hogy elhagyja azt a bűnös utat, amelyen eddig járt. Halleluja! Jól van, most inkább álljunk sorba, ne ott, ha nem itt. Na, te pedig barátom, állj ide középre, ide, na, gyere. És most felidézzük kicsit az emlékeidet, jó lesz? Na. Én Elidoro. Te Pejuko. Hé, Elidoro, nem kell úgy beszélni vele, mint Tarzannal. Csak az emlékezetét vesztette el, nem az eszét. Jó van, na. Én Abel Galdames vagyok, a szomszédod. Emlékszel rám, ugye? Nem. Há, Mónika Peralta, van egy étterme. Hé, ne kiabálj, senki nem mondta, hogy süket. Rendben van. Kösz. Jaj, annyira kerestünk, drágaságom. Én vagyok Esmeraldita, tényleg nem emlékszel rám, Pejuko? Nem. Én pedig Topazio vagyok, rám muszáj emlékezned. Pejuko. Nem. Ne, jó, most már hagyjátok békén szegényt. Inkább kocincsunk Pejuko egészségére, hogy éppen és egészségesen tért vissza. Igen. Mi Galdemesek nem iszunk, köszönjük. De mi iszunk. Kinek adhatok még? Kocincsunk az egészségére. Igen, egészségére. Pejukito, és nem vettél ajándékot anyádnak? Gondolom, hogy ezt magának vettem. Ó, oda néz! Mama, néz! Nézd! Te gyönyörű, Pejuko! Ez igazinak néz ki! Nézd meg, hogy csillog a fényben! Oda néz! Ebben meg tudom nézni magamat! Ó, ez olyan, mint az álom! Ó, Pejuko, kitettél magadért? Ez a legszebb ajándék, amit valaha kaptam. Köszönöm. Camillo, a fiad mindig is a túlzások embere volt. Mindig. Az a sok flanc, a drága ruhák. Mégis mindig kevés volt neki minden. Igen, de sosem volt olyan erős, mint Ignacio. Ő remek döntéseket hoz, és jó a probléma megoldó képessége. Az utóbbi időben túl sok teher nehezedett Rodolfóra, ez minden. Szerencse, hogy jó csapatot állított össze a vállalat élére. Jól van, Morgana. Nem szeretnék tovább beszélni erről a témáról. Mondtam már, hogy ma milyen vonzó vagy. És fáradt is, mint egy igásló. Azt hiszem, amint leteszem a fejemet a párnára, nyomban el is alszom. Úgyhogy, ha más terveid vannak, kedvesem, inkább felejtsd el őket. Öt perc múlva ott lesz a taxi magáért. Ne aggódjon. Viszont hallásra. Itt van a cím, ahová a taxit kérték. Szia, szépségem! Már régen láttalak. Hát, téged is régen láttalak már. Ha a hegy nem megy Mohamedhez, Mohamed megy a hegyhez. Hogy vagy? Van egy kis gondom. És a gondot Pejukónak hívják? Ne kezd már megint. Nekem ne vágj megint ilyen döglött halarcot. Felejtsd el azt a pasit, Becebe, hiszen rád se néz. Ez nem igaz. Szeret engem. Ó, persze, szeret téged. De csak úgy, mint egy barátot. Mint barát, mint testvér vagy bármi, nem mindegy. Bocsáss meg, Becebe, de hadd legyek veled most az egyszer őszinte. Nem jó dolog összeállni olyannal, aki nem szerelmes beléd. Ráadásul itt annyi jó pasi van. És te egy igazi bombázó vagy. Angyali az arcod, tök jók a lábaid, mindened megvan. Hidd el. De engem egyedül csak Pejuko érdekel, Jennifer. Főleg szerelmes vagyok belé, ez van. Tessék. Halló. Beszéltük Pejukóval? Igen, egy pillanat. Pejuko. Telefon! Halló? Halló? Miért adod oda neki a telefont, ha tudod, hogy úgyis beteg? Add ide! Igen, tessék!
Maga Matilda asszony? Igen, én vagyok. Clinton vagyok. Pejukó iránt érdeklődöm. Mr. Clinton, köszönöm, hogy felhívott. Hát, a fiam szerencsére jól van. Vagyis, mondjuk, hogy jól van. Elütött egy autó. Elütötték, és hogy van, mondja? Azon kívül, hogy nem emlékszik semmire, semmi baja. Szegénykém, nem emlékszik semmire. Még a nevét sem tudta megmondani a kórházban. A doktornő, aki kezelte, azt mondta, hogy ő úgynevezett amnéziája van. És azt mondta, hogy egyáltalán nem biztos, hogy még ma visszanyeri az emlékezetét. Sőt, lehet, hogy soha többé. Hová vigyem? Az új házamba. Poszi Angela Masz, Galambos Péter, Barbara Móri, Bognár Anna. További magyar hangok. Farkasinszki Edit, Forgács Gábor, Pusztaszeri Kornél, Kapácsi Miklós, Udvarias Anna, Juhász Zoltán, Sági Témea, Kisfalusi Lehel, Dögei Éva, Galbenisz Tomasz, Íjés Mari, Törtei Tünde, Bácskai János. Acepto que soy un descarado, también un sinvergüenza, pero ¿qué puedo hacer? Soy sinvergüenza, un amor descarado, pero al pobre pasado jamás regresaré. Yo supe adueñarme rápidamente de aquella vida que ni en sueños conocí y me vestí. Otra historia que fue mi gloria y de mi boca jamás irá a salir. Lo acepto, soy su amor descarado, también un sinvergüenza, pero ¿qué puedo hacer? Soy sinvergüenza, un amor descarado, pero al pobre pasado jamás. Elbűvölő szerelem. Nyugtatok? Na, én nyugodt vagyok. Ez az egész kész vicc. Pedig nincsen benne semmi vicces. Én arról beszélek, hogy Fejúkó pont azután vesztette el az emlékezetét, hogy rajta kapott minket az ágyban. Szerinted nem vicces? Nem, egyáltalán nem találom viccesnek. A doktornő azt mondta, bármikor visszatérhet az emlékezete. Úgyhogy szerintem most egy jó ideig nem lehetünk együtt. Nem éppen ezt mondta a doktornő Matilde. Hallottam, mikor azt mondta Clintonnak, hogy lehet, hogy sosem tér vissza az emlékezete.
Nem akarok kockáztatni. Átgondoltam és döntöttem. Köztem és közted többé nem lehet semmi. Tessék. Jó estét, Fernanda kisasszony. Ki beszél? Rodolfo vagyok. Még mindig haragszol rám. Nem, inkább szomorú vagyok. Nagyon szomorú. Ne mondd ezt, hercegnő, ne. Miért beszélsz így? Ennyire másképp? Biztos rossz a telefonvonal, kicsim. Szóval én csak szerettem volna tudni, hogy hogyan van az én hercegnőm, és nem akartam vesztegetni az időt. Holnap beszélünk. És remélem megmagyarázod, hogy miért ilyen bóvlit vettél ajándékba. Milyen bóvlit? Azt a remek gyöngysort, amit kaptam. Nem, hercegnőm, amiatt ne aggódj. Majd veszek neked, veszek valami sokkal szebbet. Holnap. Találkozunk, szépségem. Pejukó, még nem alszol? Nem. Ki az? Becebe. Nem nyitott ki az ablakot? De. Dehogy nem. Mi történt? Miért nem akartál velem reggel beszélni? Nem emlékszem. Nem emlékszem? Na persze. Nekem ne jázd meg itt magad, jó? Balesetem volt. Egy baleset? Persze. Ez komoly, komoly. Balesetem volt, és nem emlékszem semmire. Nem emlékszem még az anyámra is. Bocsáss meg, de nem tudom. Nem tudom, hogy te ki vagy. Ugye most viccelsz, Pejukó? Nem. Elég, ha megmondod, hogy nem akarsz velem beszélni. Sosem viccelnék ilyesmivel. Pedig általában szereted a viccet. De ez most nem vicc. Amnéziám van. És nem emlékszem semmire. Na jó, én Becebe vagyok, egy barátnőd. Aki nagyon szeret téged. Na jó. Azt hiszem, jobb lesz, ha lefekszel. Hát, ha holnap jobban leszel. Szia. Bravo, bravo! Nagyon szépek ma a hölgyek, nagyon csinosak. Mit beszéltük meg, hogy hánykor nyitunk? Jó reggelt, Mr. Clinton! Akadt egy kis gondunk, menjetek és nyissatok ki, lányok, mozogjatok. Akadt egy kis gondunk, Mr. Clinton, minden emberi lénynek akad néha egy kis gondja. De a szabály. Itt nem mehetnek a dolgok össze-vissza, úgyhogy kénytelen leszek téged megbírságolni. Á, persze, csak hogy a bírságot csak magának szabhatja ki, mert senki más nem értett vele egyet. Egy pillanat, itt én vagyok az ügyvezető, és fenn kell tartanom a rendet. Természetesen, mivel rólad van szó, nem hivatalosan is rendezhetjük a dolgot. Tudod, hogy mi ketten másképp is megérthetjük egymást. Á, de tudja, nekem semmi dolgom nincs magával, úgyhogy engedelmével szakadjon le rólam. Megtennék érted bármit, amit akarsz. Hogy aludtál, drágám? Rosszul. Ez az ágy kényelmetlen, és a szoba is olyan rendetlen. Csupa kosz. Pejukó, mióta mondom neked ezt én is, fiam? Ha elmúlik az amnéziád, jobb lesz, ha rendet teszel. Rendet tegyek? Én? Igen, na te ezt most adjuk. Készítettem neked egy finom reggelit. Mexikói tojás chili szósszal. Egy jó erős kávé, kevés tejjel. És tortilla, azután megnyalod mind a 10 ujjadat, kisfiam.
Hogy vagy, Pejuko, mi? Képzeld, végre megtaláltam a kocsitat. A piacról hívtak fel engem. Tegnap elvontatták. Itt a cím, szólj Lomérónak, hogy vigyen el érte. Hogy aludtál? No, rosszul, nem tudtam. Ne csügedj, nincs semmi baj. Meglátod, hamarosan emlékezni fogsz mindenre. Hogy van az én kedvenc bátyókám? Hogy aludtál? Jól, azt hiszem jól. Takarítsd ki a bátyát szobáját, ő maga kért meg erre. Na ne, mitől vált ilyen igényessé? Micsoda óhajok? Tudod, hogy beteg? Good morning, good morning, good morning. Ah, oda nézzelek, jó újra együtt látni a családot. Na, hogy vagy, haver? Indulhatunk dolgozni, igen? Fogd csak meg, tessék. Azért csak edd meg a reggelidet, haver. Ah, inkább bemegyek dolgozni. Na, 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 figyelj, ha nem akarsz dolgozni, akkor beszélek Mr. Clintonnal. Nem halaszthatom holnapra a munkát. Hogy mondod, nem halaszthatod el. Ő, de megváltoztál, kedves barátom, ettől az amnéziától. Úgy tűnik, megváltozott a felfogásod. És milyen finom ember lett belőled. Olyan, mintha kicseréltek volna. Na, egészség. Elég volt a fürdésből, Rodolfito. Nem érsz rá egész nap? Jaj. Mondom, hogy gyere ki! Mert mit keres itt? Mondom, hogy szállj ki! Gyere! Oké, adja ide a törölközőt, majd én megtörölközöm. Most akarod eljátszani a nagyfiút? Mintha sosem láttunk volna még mesztelenül. Gyere már, szállj ki a vízből, fiam! Tessék! Fogd meg! Már el kellett volna indulnod az irodába. A végén még Ignácio mindent elhalász előled. Gyerünk már! Na jó, addig hozok egy kis reggelit. De pattanj ki, sietned kell, fiam! Te meg mit keresel itt? Beszélnünk kell. Ki kell tűznünk az esküvőd új időpontját. Nem tudom, hogy képes leszek erre azok után, ami történt. Ha én képes vagyok ráállni arra, hogy te hozzámenj ehhez az őrülthöz, akkor neked is végig kell csinálnod. De nem bírom elviselni. Ez egy kész rémálom lesz számomra, Ignacio. Nem fog sokáig tartani. Bíz bennem. Ki? No csak, kinek öltöztél ki ennyire? Á, engem nem csapsz be. Kire vetetted ki a hálódat? Topázió, csak nem arra gondolsz, hogy... Hagyd csak, ne vesztegesd az idődet rá. Egy nap majd rájön, mivel jár az, ha mi olyan dolgokat csinálunk. Jaj, ez a Peralta legenda csak kitaláció. Nincs bebizonyítva, hogy aki lefekszik velünk, az meghal. De tudjátok mit? Én... majd letesztelem. Topázio! Hagyd csak! Majd meglátja, hogy amit mondunk, valóság. Miben maradtunk, Monikító? Amellett, hogy ellopod a vendégeimet, most lekoppintottad a menümet is? Á, persze. Te csaló vagy. Gondolom, maga találta fel a chicalideszt, az enchiladást, a quesadillát, a szelicsét és a pozolét is. Mégis kinek képzeli magát? Albert Einsteinnek? Én a menüről beszélek, ne tereld a témát! Nem tudom, miért akarsz tönkretenni engem. Mikor te meg én akár lehetnénk... nagyon jó barátok is. Mr. Clinton, nagyon jól tudja, hogy ha tönkre akarnám tenni, már rég megtettem volna. Ezt vegyem hadüzenetnek? Vegye, aminek akarja. Most pedig engedelmével, de még nagyon sok a dolgom. Parancsoljon, Mr. Clinton. Szeretném, ha megszereznéd a
Sole Peralta receptjét. De csak a... Jó napot, kisasszony. Jó napot, Ignacio úr. Ignacio Valdez. Drágám. Jó reggelt, Ivo kisasszony! Jó reggelt, Ignacio úr! Tegnap felhívtam Fernandát, és szóltam neki a mai ülésről. Te beszéltél vele? Igen, telefonon. Mondtam, hogy vegyen ki szabadnapot. Megérdemli. Igazából Nászuton kellene lennie, nem pedig idebent az irodában. Igen, bár nem lepne meg, ha mégis eljönne. Fernanda nem szokta összekeverni az üzletet a magánéletével. És te? Hajlandó lennél rá? Jaj, Ivon, ne kezd már megint. Hányszor mondjam még, hogy közted és köztem nem lehet semmi. Rodolfo az irodájában van? Nem, még nem érkezett meg, uram. De melyiket óhajtja felvenni Rodolfo úr? Mit keresel te itt? A frászt hozod rá? Mit csinálsz? Csak segítek magának felöltözni, ahogy szoktam. Felöltözni? Egyedül öltözök fel, de köszönöm, nagyon kedves. I'm afraid it's late and you must be dressed up. Látom, hogy annyira rossz volt az éjszakája, hogy még angolul is elfelejtett. Akkor segíthetek rendbe tenni a haját, vagy esetleg megborotváljam? Nem, kösz. Egyelől öltözöm, megoldom, nagyon szépen. Köszönöm, nagyon ügyesen. Óhajtja, hogy elmenjek? Mi van, Rodolfo? Miért nem jön be? Még nem érkezett meg. Hogy még nem érkezett meg? Biztosan történt vele valami. Rodolfo mindig elsőként ér az irodába. Ha gondolják, felhívom, amíg átnézik a Tokió riportját. Jobb lenne, ha megvárnánk. Nem akarom, hogy baj legyen belőle, főleg egy ilyen fontos szerződésnél. Egyet értek. Jó napot, Rodolfo úr. Szervusz, jó reggelt. Jó reggelt, Fuentámo úr. Szervusz. Jó reggelt, Rodolfo úr. Jó reggelt. Jó reggelt. Jó reggelt. Jó reggelt, Rodolfo úr. Jó reggelt. Minden rendben? Mondja, hívtam már a... Ne, uram, ne segje fel, húzzá vagyok, csak hogy folyton leesik. Ugye? Van én segítek. Basilio. Meg megbeszélésre megyek. Együtt is mehetünk. Én is oda megyek. Beszéljen. Kinek? A liftnek. A liftnek? Szervusz, lift, hogy vagy? Mondja be a nevét a mikrofonba. Persze. Itt Rodolfo Fuentemayor beszél. Ismételje meg a nevét, kérem. Rodolfo Fuentemayor. Ismételje meg a nevét, kérem. Úgy látom, ez a lift nagyon profi. Rodolfo Fuentemayor. Belépés megtagadva. Nem csináltam semmit. Ugyan már, Rodolfo úr, ne aggódjon. Végül is ez a maga cége. Kérem, menjenek és hívjanak egy szerelőt, aki átprogramozza ezt a liftet.
majd én felszedem. Majd összeszedem. Köszönöm. Na jó, inkább felmegyek lépcsőn. Ugyan már, hát milyen lépcsőn? Basilio Concha. Köszönöm. Üdvözlöm, az igazgatóságra megyünk. Az igazgatóságra. Régóta dolgozik itt, fiam? Elég régóta, uram. Akkor ismeri a járást erre? Akár a tenyeremet, uram. Na jó, nem úgy, mint ön. A legtöbb dolgot ismerem, de szóval, hogy is... Jól van. Ivan kisasszony, megérkezett. Megjött? Ott van. Akkor még ezt keresd meg nekem.